Hallgassátok meg a költő csoki ciklusából az egyik csoki verset, melynek címe a Csoki hóhér dala. Ej, ti bűnös csokik, gyertek csak közelebb, most legyetek bátrak, ahogy megjelenek. Nagy, komplett talpammal felétek csattogok, így hallassátok hát édeskés hangotok. Ropogósak vagytok, nugátok, nápoik, nagy vagány töltöttek, most melyik hova bujik? Jön a csoki hóhér, ez a tény álladék, szájam katlanában már gyűlik a nyálladék. Ham, mondja egy hang, talán az enyimé, találja ki bárki, a csokit lenyelim-é.